Egy éve, 2020. július 22-én rúgták ki az Index akkori főszerkesztőjét, Dúl Szabolcsot. Július 24-én pedig az Index legtöbb dolgozója beadta a felmondását. Ebben a videóban 5 egykori Indexes újságíró meséli el, hogy ők személyesen hogyan élték meg ezt a történetet. Ugye 22-e volt, amikor a Szabit kirúgták, akkor már egy hónapja húzódott a barométer átállítása utáni időszak, hogy akkor ment az ilyen csiki-csuki. Bodolai László elhívott akkor engem egy külső helyszínre, egy beszélgetésre. Bodolai László az Indexet akkor tulajdonló alapítványvezetője, jogász egyébként. És hát ez volt az a bizonyos pont, amikor ugye közölte egy ügyvéd társával velem a felmondást. Én visszajöttem egy hosszabb nyaralásba, és akkor pont kezdtem visszaállni, hogy jó, akkor most dolgozni kell, és jött az e-mail, hogy a Szabolcsot kirúgták. Én a gépemnél ültem, ilyen síri csend lett az egész newsroomban, és az a teljes lefagyás, és nekem az a pillanat az például az olyan volt, hogy akkor tudtam, hogy az ennyi. Egyszerűen így beszűkült minden, hozzám beszéltek még telefonon, de más tulajdonképpen tényleg semmit nem hallottam, csak olvastam újra az e-mailt, hogy ez most akkor ez tényleg azt jelenti, hogy ő neki mennie kell. Azt gondoltam, hogy innentől nem nagyon van megállás a lejtőn. Ez egy olyan pont, ami eldöntötte azt, hogy akkor a végpusztulás felé száguldunk mindannyian. A felmondási papír átvétele után ugye bementem a szerkesztőségbe, és talán akkor következett a életem egyik ilyen legnehezebb megszólalása, amikor el kellett búcsúznom az Indextől, a szerkesztőségtől, és láttam így magam előtt a teljesen kétségbe esett sírós szemeket, hogy most mit tévőek legyenek, és tudtam, hogy én ebben most már nem tudok mit tenni. Hát nem ez volt életem legjobban előkészített és megírt beszéde, és mégis ott az egyik mondata, ne hallgassunk, az nagy karriert futott be, hogyha lehet így mondani, hogyha hashtag lett belőle, de szerintem ez tényleg egy ilyen központi üzenete a mi történetünknek. Akkor abszolút csak az volt bennem, hogy ez egy helyzet, amit nagyon gyorsan meg kell oldani, rendezni kell, és a legerősebb érzet az az, hogy ezt a csapatot egybe kell tartani. Tehát akkor gyorsan megszerveztem, hogy szabadságnak vége, gyerekeket el, és berohantam az irodába, mert ugye akkor ott elkezdődött ez a krízis menedzsment. Ugye beírta a Bodi a Szabi kirúgásakor, hogy akkor másnap elment gyűlésen, akkor elmagyarázzák a szerkesztőségnek, hogy akkor most pontosan mi is történt, meg hogy mire lehet számítani a folytatásban. Ezt így meg lehetett várni igazából, hogy akkor legalább így mondják el a saját szavaikkal is, hogy akkor mi történt, meg miért gondolta ezt jó ötletnek, és akkor emlékszem, hogy másnap bejött a Beach Boys, az a 3 ember a színes ruháikban, hogy akkor ők elmondják, hogy akkor mostantól milyen lesz az Index a folytatásban, és akkor emlékszem, hogy ott ültem, így tökre azt éreztem, hogy tehát engem soha nem néztek még ennyire modernnak. Azt mondtuk a vezetésnek, hogy mi szeretnénk a Szabit vissza, tehát mi akkor dolgozunk itt tovább, hogyha Dúl Szabolcs marad a mi főszerkesztőnk. Az állománygyűlés után már egyértelmű volt, hogy itt nem lesz megállapodás. Ugye megvolt az állománygyűlés, és kicsit egy ilyen fejetlenség alakult ki a szerkesztőségben, hogy nyilván bizonytalanság volt az emberekben, hogy most akkor ebben a pillanatban mondjunk fel, vagy várjunk még, vagy kérjük, hogy a Szabit helyezzék vissza. És akkor ugye pénteki nap reggel, ami ugye egy fordulópont, hiszen akkor ugye vártuk még mindig a választ, hogy visszaveszik-e a Szabolcsot, és még nem, hogy választ nem kaptunk, de tulajdonképpen az alapítványnak a vezetője arra sem tartott minket méltónak, hogy bejöjjön és a szemünkbe nézzen. És bennem ott akkor teljesen egyértelműen eldőlt, hogy akkor ez innentől kezdve nem kérdés, de tulajdonképpen mindenkiben. És akkor azután jöttek azok a képsorok, amikor mi
nagyon sokan átmentünk és átvittük a papírt. Abban a vonulásban az érdekes, hogy utólag ilyen sajtótörténeti pillanatként hivatkoztak rá, akik látták, de hát valójában egy ilyen totál káoszból induló, semennyire meg nem tervezett helyzet volt. Én mentem előre, és nekem nem volt tiszta, hogy ott mindenki jön, vagy hogy ez így nem volt, tehát utána ott vettem észre, hogy fú, tényleg de jó, hogy mindenki átjött, és akkor így egyszerre. Mert hogy igaziból azt hiszem csak annyi volt, hogy akkor mi átmegyünk leadni a felmondást, már mint a főszerkesztő helyettesek, de aztán végül is jött mindenki. Egy nagyon erős élményem volt maga a felmondási videó, és nagyon emlékszem arra, hogy hát nyilván én is a távolból néztem akkor már, hogy ültem a konyhámban egyedül, néztem a laptopon ezt a videót, és sírni. És utána végignéztem még egyszer, és megint sírtam. És utána nem tudom még hányszor néztem végig, hogy már magamat is tesztelve, hogy mi a hatása, de folyamatosan sírtam, és most is kiráz a hideg, hogy erről beszélek. A tömeges felmondás azért az egy ilyen, hát jónak semmiképpen nem mondanám, tehát ez egy olyan meghatározó pillanat, amit az ember azért így visz magával valószínűleg éveken, vagy akár az egész életén keresztül. Hát nézem azokat a fotókat, és nincs jó érzésem tőle. Tehát, hogy egyrészt vannak tényleg részek, amire így effektíve így nem emlékszem pontosan, hogy történt. Azt látom magamon, hogy ilyen nagyon ezt a koncentrált figyelmet, amire viszont emlékszem, hogy itt van egy csomó ember, akiknek én vagyok ott az egyik vezetője. De az, hogy az a fajta egység, amiről korábban beszéltünk, azok az értékek, amit korábban képviseltünk, az ennyire jelen van mindenkiben, nem csak főszerkesztő helyettesekben, a rovatvezetőkben, hanem a gyakornokból éppen újságíróvá váló kollégákban is, és mindenki azt mondta, hogy na jó, akkor itt vége a történetnek. Az egy nagyon-nagyon erős dolog volt. Írtó fontos hozzátenni, hogy azért itt nem csak az újságírók mondtak föl, a képszerkesztők, a fotósok, a videósok, pénzügyesek, fejlesztők, projektmenedzserek, tehát tulajdonképpen az a csapat, aki az Index egészét alkotta, onnan én úgy tudom, hogy mindenki, vagy egy-két kivétellel mindenki. Tök őszinte leszek, az én családom, főleg a szüleim, ők az utolsó pillanatig azt mondták, hogy várjál, nézd meg, lehet, hogy nem lesz ez olyan. Tehát, hogy ők azt mondták, hogy várt ki. Csak én meg tudtam azt, hogy aki ebben nincsen benne, és hiába a családom a legjobb barátom, az úgyse érti feltétlenül. Nehéz volt elmagyarázni, hogy amit csinálunk, az nem valamiféle ilyen túlzott radikalizmus, hanem az egyetlen dolog, amit az adott helyzetben tenni lehetett. Itt az történt, hogy egy politikai hatás miatt nem tudjuk már én nem tudom azt a munkát végezni, amit azt gondolom, hogy fontos, ami egy olyan szakmai munka, ami az én standardjaimnak megfelel pont. Amikor a Szabit kirúgták, akkor csak bejött az a rosszabbik forgatókönyv, amire én számítottam, de maga a folyamat ugye jóval korábban megkezdődött. Tehát gyakorlatilag azon a ponton megkezdődött, amikor a Vasili Miklós bejött az Inda Média részéről tulajdonosként. Hát nyilván az Indexnek a végjátékában és a végső NER-be való betagozódásában abban a Bodi egy nagyon kis hal. Tehát hogy nyilván azért viszi elő a balhét ilyen szempontból névbe, és azért az ő nevére emlékszik azért az emberek többsége, mert hogy ő volt ott akkor pozícióban, ő hozta meg azt a végső döntést, hogy ő az arcát adja a Szabolcs kirúgásához. Azt, hogy ez az ő döntése lett volna, én abban erősen kételkedem. Nyilván mindannyian tudtuk, de én is tudtam, hogy nagyon nagy érték az, ami tönkre megy. És emiatt az egészen az utolsó pillanatig erősen élt bennem az a vágy, vagy az a szándék, hogy valahogy meg kéne menteni. Csak nem láttam erre lehetőséget, tehát egyszerűen nem látszott, hogy ezt hogy lehetne megtenni. És azért az látszott, amikor felmondtunk közösen, mindannyian, és aztán ott ezrek vonultak Budapest utcáin, hogy kellenek nekik hírek, kell nekik tényalapú újságírás. Én ugye a Válasz Online-hoz mentem dolgozni az Index után. Olyan kollégák voltak, akikkel 10 sok évet együtt dolgoztunk, és azt gondoltam, hogy ez jó lesz, és egyébként tényleg jó. Nagyon hasonló abból a szempontból a helyzet, hogy ugyanúgy egy közösségi finanszírozású lapot csinálunk, csak sokkal kisebbet, mint a Telex, meg más profilút. Azt eldöntöttem, hogy nem fogok szerkesztőségeket hívogatni, meg főszerkesztőket. Aki engem keres, azt meghallgatom, és akkor hozok egy döntést. És akkor Veráig hívtak, hogy akkor lesz másik, akkor ugye még a nevet se tudtuk, és
és mondták, hogy szeretnék, ha jönnék. És akkor igazából úgy voltam vele, hogy jó, adjunk neki egy utolsó esélyt. Én azért úgy voltam ezzel, hogy ha nem jött volna be mondjuk a válaszos történet, vagy nem jött volna be a Telex, mert azért nekünk sokat számít, hogy a Telex működik, mert egy biztatás arra, hogy ez működik, ez az egész modell. Akkor azért fölmerült bennem, hogy otthagyom az egészet. Tehát, hogy így én nem szeretném folytatni, hogy mindig elmenni egy újabb helyre, küzdeni egy tulajdonossal, várni azt, hogy betörjék rám az ajtót, és aztán fölállni és kimenni. Egy évvel később, most itt vagyunk, itt a Telex, azóta szerencsére a jogot is elvégeztem, úgyhogy sokkal felszabadultabb, sokkal jobb minden ebből a szempontból. Személyesen az, hogy a média szempontjából milyen, az nyilván felemás, de szerintem a Telexszel mi nagyon sokat teszünk azért, hogy egyel tájékozottabbak legyenek az emberek, és egyel élhetőbb ország legyen ez. Itt akik jöttek, akik tudtak jönni, azok, tehát hogy így a szívük, lelkük az benne van, de hogy szerintem ennél a projektnél ez nem volt elég. Itt minden energiádat bele kellett tenni. Én teljesen felszabadultam, és sokkal nyugodtabban és kiegyensúlyozottabban tudom élni az életemet, meg végezni a munkámat, úgyhogy ez egy most ilyen paradicsomi állapot van tulajdonképpen. Nagyon sokszor szóba hozzák nekem még ma is, ugye távolabbi ismerősök, vagy akikkel régebben találkoztunk, ezt az egész Index sztorit egy picit így félve, de itt nem nekem van félnivalóm, nekem ez nem kellemetlen téma, tehát nekem nem szorul össze a gyomrom. Amiatt viszont rossz érzésem van, hogy ránézek erre a lapra, és nincs már meg az a fajta érzelmi kötelék, ami ugye egy évvel ezelőtt megvolt. Ami utánunk történt az Indexsel, az végül is annyira beigazolta azt, amiért mi felmondtunk, amilyen ez a lap lett, és az, hogy akik utánunk jöttek, ugye a következő lapvezetés, a Szombati Paliék, és hogy ők is milyen rövid életűeknek bizonyultak. Én igazából azt gondolom, hogy az a pont, amikor a Szombati Paliékat is eltávolították, az kellett, hogy minden illúziót eloszlasson azzal kapcsolatban, hogy ennek az elejétől fogva, Vasili Miklós megérkezésétől fogva legkésőbb, de valószínűleg már korábban is a célja a lapnak a bedarálása volt. Világszerte azért egy teljes átalakulásban van a sajtó, lévén itt a közösségi média azért teljesen átalakította a médiafogyasztási szokásokat. Itt Magyarországon az, ami még rosszabbá teszi a helyzetet, hogy mi nekünk újságíróknak sokszor most már azt kell megindokolnunk, hogyha kérdezünk. Amikor úgy elkezdtem élesbe újságot írni, akkor kezdődött az egész folyamat, ugye 2010 után a médiatörvény átszabásával, a külföldi befektetőknek a kiszorításával, az állami reklámköltéseknek a nagyon durva koncentrációjával odáig, hogy akkor az Origo beszántása és főszerkesztőjének a kirúgása, a Népszabadság bezárása, az összes megyei lapnak a felvásárlása, a Kesma több mint 500 lapból álló portfóliójának a felállítása, egészen odáig, hogy akkor az Indexnek is a bedarálása, és akkor még lehet a TV2 felvásárlásától kezdve sorolni 1000 dolgot, tehát hogy ez igazából így végigmondva ez vérfagyasztó. De ami nekem mindig a sajtószabadsággal kapcsolatban eszembe jut, az az, hogy mi lesz mondjuk a mi utánpótlásunkkal, tehát a fiataloknak, akik mondjuk azt mondják, hogy ők szeretnének majd újságot írni, és szeretnék mondjuk, fogalmazzunk úgy, hogy a hatalmat ellenőrizni, hogy lesznek olyan szakmai műhelyek, ahol ők ezt tényleg megtanulhatják. Azért alapvetően a reklámból élnek a médiumok, és Magyarország egy speciális helyzetben van ebben a tekintetben, mert a reklámpiac is nagyon erősen a politika hatása alatt áll. Tehát az egyik legnagyobb szereplő a reklámpiacon a magyar állam maga, aki mint cukorkás dobozból válogat a médiumok közül, hogy ki hol költi el a pénzét, vagy hol nem. Hát mi általában az Indexsel a hol nem végén voltunk ennek a történetnek, és teljesen világos volt, hogy egy olyan dolgot kell csinálnunk, ha újat csinálunk, ahol nem támaszkodhatunk a piaci reklámbevételekre. Egyrészt azért, mert állami reklámra nem számíthatunk, másrészt azért, mert a nagy piaci szereplők adott esetben politikai okokból félnek attól, hogy költsenek olyan médiumoknál, amelyek
barátiak. Figyelj, a legnagyobb szabadságérzetet egyszerűen az adja, ami ebből a közösségi finanszírozási modellből fakad, ez a tulajdonosmentes élet. Tehát nekem ez a legnagyobb élvezet újságíróként, hogy nem kell egyszerűen azt találgatnom, hogy alapot fenntartó embernek, vagy vállalatnak, vagy csoportnak mi a szándéka. És az a helyzet, hogy ez a legtisztább dolog, tehát én arról írok, amiről kedvem van, azt írom, amit szeretnék, és az olvasóknak, hogyha tetszik, akkor támogatják. És ez ennyire egyszerű, és kiküszöböltük belőle azt a tényezőt, amelyik ezt az olvasó-újságíró viszonyt mérgezetté tette valahol. Az Index történet az fordulópont volt abból a szempontból, hogy nagyon-nagyon sok ezer olvasó rájött, hogyha információhoz szeretnék jutni, ezt valakinek ki kell fizetnie, és nagyon örülök, hogy nem csak hogy több ezren, hanem több tízezren rájöttek arra, hogy egy közös érdekünk az, hogy legyenek ilyen újságok, és tényleg fantasztikus, hogy azóta is mennyi támogató havi rendszerességgel mondjuk a Telexet támogatja, illetve a többi olyan lapot, amelyiknek a tájékoztatása célja, ugyanúgy, ahogy szerte az összes más szolgáltatás területén fizetek valamiért, ami nekem fontos. Itt is ugyanez a modell kifizetődő, hogy fizetek az információira, a jó írásokért, a jó videókért, ami nekem fontos, mert különben ezek nem lesznek.